tetszik neked, mint férfi? Luisa, hogy kérdezheted ezt pont most, amikor a professzor hallani sem akar rólam? Hogy érted, hogy hallani sem akar rólad? Mondd, mi történt? Megkértelek, ne mondd el neki, hogy arra kértem Palomát, ne zaklassa többé. Elmondta neked? Nem csak ezt. Megharagudott rám. Azt mondta, nem akarja, hogy beleavatkozzak a magánéletébe. Ez nem lehet igaz. Én csak azt hittem, hogy... Bocsáss meg, Teresa. Persze, hogy megbocsájtok, Luisa. Ez nem a te hibád. Az enyém. Olyan buta voltam. Nem is értem, hogyan gondolhattam, hogy a testvéreddel... én bolond. A professzornak teljesen igaza volt, én csak egy alkalmazott vagyok, és örökre az is maradok. Ne mondd ezt, Teresa. A testvérem nagyra becsült téged. Úgy, mint egy jó diákot.